Sziasztok, skacok! Az én nevem Partilla, és itt vagyunk a legelső énekversenyünkkel, amit idén tartunk meg karácsonyra. És a legelső fellépőnk nem más, mint maga drága Irénke nénink. Hát úgy tűnik, Mr. Piggy is jelen van, és eldobta a legelső hűtőjét. Hát ez egy fárasztó nap lesz a mai nap. Ez most komolyan ezt csinálja egész előadás alatt? Hú, de büdös lesz. Blip bloop bla bloop blip blip bla bloop bla bloop beep beep bla bloop bla bloop bla bloop bla bloop bla bloop beep beep. Csengő szó, karácsony este jő. Boldogság a gyerekek arcán, ajándékbontás ő. Csengő szó, karácsony. Hú, ez már sokadik ilyen énekes. Remélhetőleg most már lesz valami jó is. Sziasztok, Blöki vagyok. És már ünnepel fogok énekelni nektek egy dalt. Eljött hát megint ez a ünnep, de jó szép és csodás. Mia? Ez nem is annyira szörnyű. Itt van Hát a ez karácsony nagyon jó. Aztán megvan a nyertesünk. Eljött ez a káoszos ünnep megint. A fán az égő szépen ég, ám mégis össze van gabajodva. A macska feldönti a fát, és a díszítel is repül széjjel. Na, ez szép éneklés volt, és itt van a legelső helyezettünk, Blöki. Hurrá, nyertem, hurrá, hurrá!